Visszataszítóképű ronda uzsorásnak rengeteg pénzzel tartozott egy kereskedő. A kereskedőnek volt egy gyönyörű lánya, ezért az uzsorás felajánlotta, hogy elengedi a tartozását, ha hozzáadja a lányát. Mivel a kereskedő nagyon vonakodott, ezért az uzsorás a következő ajánlatot tette. Egy erszénybe beletesznek egy fehér és egy fekete kavicsot. Ha a fehéret húzza a lány, elengedi a tartozást és nem kell hozzá mennie. De ha a feketét, elengedi ugyan a tartozást, de hozzá kell mennie feleségül. Ebbe az egyességbe belement ugyan a kereskedő és a lánya, de amikor az uzsorás felvett két kavicsot és belerakta az erszénybe, a lány észrevette, hogy mind a kettő fekete volt. 3 lehetősége maradt. Nem húz kavicsot és marad az adósság. Leleplezi az uzsorást és marad az adósság, hogy feláldozza magát és az apjának nem lesz tartozása. De a lánynak ekkor támadt egy ötlete. Anélkül, hogy oda nézett volna, gyorsan húzott egy kavicsot és jó messzire eldobta. Majd azt mondta az uzsorásnak, hogy a sorsra bízom magam, nézd meg milyen színű kavics maradt az erszényben. És ki tudott találni akkor, hogy én mit húztam. Bármilyen probléma nyomja a vállat, mindig van meg.